Szép napot mindenkinek! Ez a napi vlog Robival. Ma egy régóta várt utazásra indulok Magyarország egyik legősibb városába, Székesfehérvárra. Mielőtt belevágok ebbe a videóba, egy lájkot vagy akár egy feliratkozást nagyon megköszönnék, hiszen, amint látjátok, ez egy nagyon kicsi csatorna, és minden egyes interakció nagyban segít. Ígérem, nem foglak promókkal, szponzorokkal, vagy akár politikai véleményekkel zaklatni, azt meghagyom más csatornáknak. Na de ha már itt tartunk, Budapest szívéből körülbelül másfél órás út volt eljutni Székesfehérvárra a 7-es főúton az M7-es autópálya helyett. Mivel ez egy szombati napsütötte nap volt, egy kis extra utat bevállaltam, hiszen, mint sokan, én is a Velencei tónál szerettem volna megmártózni, de így egy fél órával hosszabb volt az út, mint az autópályán. Se baj, számomra két okból is megérte ez a kis kerülő. Először is, hogy dobhattam egy nagy hasast a Velencei tóba, és legfőképp, hogy egy jó kis burgert is tudtam uzsonnázni, ami a Velencei tó nyugis hangulata mellett extra finom volt. Nektek is csak ajánlani tudom. Na, úton vagyunk Székesfehérvár fele, most vagyok itt valahol Fejér megyében, a semmi közepén, 20 km még Székesfehérvárig, úgyhogy kövessetek be, lájkoljatok, és fedezzük fel a várost együtt. Mielőtt még bementem volna Székesfehérvárba, az Óvárosba, úgy döntöttem, hogy a Borivár lesz az első helyszín, amit megnézek, hiszen 5-ig van nyitva, és már egy csomó időt eltöltöttem a napsütötte Velencénél. A Borivár egy különleges és egyedülálló építmény Székesfehérvár északi részén, melyet Bori Jenő szobrászművész és építész saját tervei alapján épített. Biztos egy nagy arc volt a srác, hiszen 1923-ban kezdődött az építkezés, és 40 éven át élete végig folytatta az épület bővítését és díszítését. Az épület egy romantikus, eklektikus stílusú várkastély tele szobrokkal, mozaikokkal és festményekkel, amelyek Bori művészi munkáját dicsérik. Az építkezést Bori Jenő saját kezével végezte, nagyrészt betonból és vasbetonból, ami abban az időben újdonságnak számított. A Borivár különböző építészeti stílusokat ötvöz a romantikától a gótikáig, és számos tornyával, bástyájával és lépcsőjével igazi mesevár benyomását kelti. Az épületben található szobrok és domborművek nagy része Bori Jenő művei, de felesége festménye is díszítik a falakat. A vár Bori Jenő és felesége Komócsin Ilona festőművész iránti szerelmének emlékműve. Mellesleg egy jó tanács az uraknak, ha csajozni szeretnél, vagy egy romantikus hétvéget tervezel a kiszemelt hölgyednek, ide érdemes eljönni. Meg is érkeztünk itt Székesfehérváron. Fedezzük is akkor fel ezt a várost. Őszinte leszek veletek, mielőtt idejöttem volna, a Boriváron kívül nem sok mindent tudtam a városról. Amikor elkezdtem pár sort olvasni és kutatni Székesfehérvárról, akkor tudtam meg, hogy milyen gazdag történelmmel büszkélkedhet. A város története a 10. századra nyúlik vissza, amikor Géza fejedelem megalapította, és hamarosan az Árpád-házi királyok egyik legfontosabb központjává vált. Székesfehérvár különösen jelentős szerepet játszott a magyar középkorban Szent István idejében, aki itt épített fel a székesfehérvári Nagyboldogasszony bazilikát, ahol több királyt is megkoronáztak és eltemettek. A középkorban Székesfehérvár az ország egyik legfontosabb városa volt. Fontos kereskedelmi központként és királyi hatalom székhelyként működött. Sajnos a török hódoltság idején a város eredeti lakosságának nagy része elmenekült, helyükre jó részt délszlávok költöztek.
Fehérvár templomének egy részét dzsámivá alkotották, többek között Szent Anna kápolnát is, melynek tetején ma is ott a félhold. Az ekkor épült török fürdőnek már csak romjai látható, ez a török udvar. A török uralom után a Habsburgok alatt Székesfehérvár fokozatosan újjáépült és fejlődésnek indult. A 19. században a város iparosodása és modernizációja felgyorsult. Vasútvonalak és ipari létesítmények épültek, ami újabb növekedést eredményezett. Székesfehérvár a 20. században is fontos ipari és katonai központ maradt, különösen a II. Világháború alatt és után. Ha azt tervezitek, hogy hétvégén idejöttök, mint én, azt tanácsolom, Google-ban nézzétek meg a látnivalók közül, hogy pontosan mi van nyitva. Lehet, én jártam kevés szerencsével, de egy pár hely, mint például a Szent István Király Múzeum, zárva volt. Na most tartok itt az úton vége fele. Hogy látjátok, kicsi már meleg van így május közepében. Így lényegében szép jó kis város ez a Székesfehérvár. Megéri ide mindenképp eljönni és eltölteni egy pár jó órát. Az óváros az nagyon szép, Borivár az gyönyörű. Azon kívül egy nap bőven elég szerintem. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Addig is, ciao.